Sziasztok, és sok-sok munka után, de most egy picikét a munkahelyemre is koncentrálni kellett volna, úgyhogy kevesebb idő jutott a kutatásra. Azonban folytatom tovább ugye a kutatási anyagokat, illetve ezek prezentálását, ugyanis egy nagyon fontos, lényegi részt kell ugye tisztáznunk ebben a helyzetben, hogy milyen mintázatot is kaptunk ugye a adatbázis tekintetében, mik ezek az egyesített folyamatok, amik látszódnak, illetve mi az a minta, ami alapján tudunk mérni. Jó, folytassuk tovább, és akkor egy nagyon fontos dolgot fogok itt még ugye igazolni, mégpedig a viszonyítási alapokat, mégpedig mátrixok tekintetében ugye értéket fogok képezni. Itt ugye, amit vizsgáltam, a Frobenius norma szerint ugye mátrixokat hasonlítottam össze, és értéket tudtam mérni, amelynek köszönhetően energia befektetési értékeket tudtam képezni ugye bizonyos analógiák között, amelyeket ugye viszonyítottam az adatbázisból kinyert adatokkal, és akkor itt jön a magyarázat, hogy miért kaptam ezt a mintát, mi az a minta, ami látható ugye az adatbázisból kinyert adatokból, és hogyan kell értelmezni, illetve érték tekintetében hogyan kell mérni a kapott eredményeket, és mit tudunk következtetni ebből. Sajnos még mindig nem teljes ugye a összesítés, ez tényleg nagyon sok idő, míg végigmegyek az összes házhelyzeten, illetve jegyhelyzeten, azaz viszonyítom a rendszerhez önmagát, és ugye, hogyha viszonyítom a rendszerben önmagát, és egy mintát kapok, mégpedig ugye az azonosság mintáját, mert hogy ebben az esetben ez történt, ez látható, ugye ebben a helyzetben, akkor ugye milyen értékeket fogok kapni, és mit fogok ugye viszonyítani. Ehhez viszont sok mindent tisztáznunk kell, hogy megértsük ebben a helyzetben, hogy miért a Lilith Keyront hasonlítottam össze a már meglévő adatbázisban, miért nem például egy Vénusz-Merkurt, vagy miért nem például egy aszcendens nap összehasonlítás történt, vagy miért nem ugye egy Szaturnusz hold összehasonlítás történt az esetemben. Ugye a miértre az a válasz, hogy ugye a fizikai jellemzőket kellett összekapcsolni a tudattalan érzelmi folyamatokkal. Na most az asztrológiai képletben, ha megvizsgálod, ugye a fizikai jellemzőket viszonyítjuk a fizikai jellemzőkhöz. És nagyon fontos volt, hogy megértsük ezeket a folyamatokat. Sajnos nem magyarázzák el az asztrológiai sulikban, nagyon sajnálom, hogy ezeket az információkat nem magyarázzák el, mert ezek az alapok, amellyel megérthetővé válik, hogy a fizikai kapcsolati rendszer, amelyet viszonyítok önmagához, és ebből kapok értékeket, miért nem tud tudattalan és érzelmi folyamatokat mérni, pontosan azért, mert nem abban a rendszerbe való. Ezért kapcsoltam ugye be a rendszerbe a Lilith Éva érzelmi tengelyt, amely nem a naphoz viszonyított rendszerben méri az érzelmi folyamatokat, a tudattalant, a vágytörekvést. Jó, tehát, hogy itt meg kell látni azt, hogy az érzelmi folyamatok, és amelyeket érzelmileg mérek, mátrix értékekkel, azt ugye kell összekapcsolni a fizikailag mérhető folyamatokkal. Jó, és akkor itt jön a kutatásomnak az a szála, igazából fő szála, amin elindultam, hogy magát a tudattalan folyamatokat, az érzelmi folyamatokat akartam mérni. Ehhez kellett egy olyan legkisebb rendszert találnom, értéket találnom, amelyet ugye viszonyítani tudok önmagához, és hogyha azonosságot látok viszonyítva önmagához, akkor fogom tudni mérni. Az asztrológiának ez a legfontosabb ismérve, és ezért nem szabad az asztrológiából kivenni ugye az adatokat, vagy a szinkronicitás következtében ezeket a hasonlatokat kivenni, ugyanis maga az asztrológia rendszer úgy mér, hogy először is meghatározza önmagához mérten az adatokat, azokat méri, majd pedig a rendszerbe belehelyezve lehet ugye a megfelelő következtetéseket levonni. Nem véletlen van, ezt azért legalább tanítják az asztrológiai iskolában, hogy a Kós analógiát, a
az egyes házzal teszik egyenlővé. Ez egy nagyon fontos dolog, és ezért van az, hogy mérik egymáshoz. Tehát nem elég, hogy mondjuk például a bika házhelyzetnél, hogyha valakinek nem a 2-es házába esik, tehát nem a bika analógia nem a 2-es házzal van analógiában, és nem egymáshoz mérten viszonyítjuk ezeket a helyzeteket, akkor ugye mondjuk, hogyha az 5-ösben helyezkedik el a bikaház, akkor az 5-ös és a 2-es házat elkezdem ugye egymáshoz viszonyítottan mérni. Ezért van a hierarchia rendszer, és ezért van a viszonyítás. Csak ugye ezt a mostani asztrológusok eléggé elfelejtették. Tehát amikor az asztrozófia irányaival kezdek el találkozni, amikor konkrétan a házhelyzet és a jegyanalógiát megbontják, pont a lényegét az asztrológiai rendszernek, akkor azt mondom, hogy az asztrozófusok nem értik az asztrológiának a valódi ok-okozati összefüggését. Nem értik a miértjét, hogy miért alakult ki, hogy miért van azonosság, hogy miért tudjuk azt mondani, hogy egy bika analógia a 2-es ház helyzettel egyenlő. Nem azért egyenlő, mert azokat a dolgokat adja, hanem azért, mert viszonyítási alapot képeznek. És ez egy nagyon fontos dolog. A kutatási eredményeimben is ugye viszonyítási alapokat nézünk. Nem önmagához mérjük, nem önmagához mérjük a 2-es H, vagy nem önmagához mérjük a bika analógiát, hanem viszonyítási alapokat nézek. Az érzelmi intelligencia tekintetében, amikor a Lilith Éva tengelyről beszélek, az érzelmi tengelyről, akkor is viszonyítási alapot képezek. Nem önmagához viszonyítottan nézem a személy érzelmi állapotát, hanem az idő intervallumhoz viszonyítottan vizsgálom az érzelmi állapotot, a tudattalan rétegeket. Jó, tehát ez egy nagyon fontos dolog, ha valaki asztrológiával foglalkozik, akkor magát a viszonyítási alapokat kell megtanulnia. Ennek viszont van egy matematikai összefüggése, tehát konkrétan, ha ma az asztrológiát egyetemen tanítanák, akkor az első-második évfolyamban, aki nem értené a matematikát, aki nem tudna matematikát használni, nem látná az összefüggéseket, akkor ez egyszerűen kibukna az asztrológiai egyetemről, iskolából, pontosan azért, mert a matematika nagyon fontos szerepet játszik az asztrológiában. Tehát, hogy zárjuk ki a megérzem, és lehívom, és stb. Komoly matematikai alapjai vannak. Nézzük meg ezeket az analógiákat, és akkor utána a kutatási eredményeimet mérjük hozzá ehhez a dologhoz. Na most azért voltam egyébként vagy azért szükséges kitérni ugye erre a dologra, hogy lássuk azt, hogy milyen mintázatot kapok. Ha nem látom a mintázatot, ha nem látom a koordináta rendszereket, ha nem látom a mátrix összehasonlításokat, és nem tudom mérni empirikusan az értékeket, akkor ugye nem tudom bizonyítani magát az elméletet. Tehát térjünk vissza az alapokhoz, az asztrológia alapjaihoz, amit egyébként az asztrológiai iskolában nem tanítanak. Láttam már bizonyos irányultságokat, ahol ezeket az alapokat megpróbálták ugye átadni, viszont ott a fizikai jellemzéket és az érzelmi jellemzőket egy tök logikátlan információ halmazok alapján próbálták összekapcsolni, ami alapján egyértelműen téves információt fog kapni a személy, aki alkalmazza azt a rendszert, tehát, hogy tisztázzuk ezeket a dolgokat, hogy hogyan tudjuk valóban összekapcsolni a fizikait az érzelmivel. Jó? Az egyik egy naphoz igazított dolgot mutat, amit jelenleg is a asztrológusok tanulnak, hol így, hol úgy, amikor meg aztán ezek a pár napos képzések vannak, azok meg aztán hagyjuk, tehát, hogy az alapokat biztos nem tanítják meg, hogy miért egyenlő egy kos analógia az egyes házhelyzettel.
levezetik ugye a főtengelyt, megmutatják a mátrixot, a koordinátatengelyt, a koordinátatengelyben megmutatják ugye ezeket az információkat, és megmutatják a mintázatot, hogy energetikailag mi az összefüggés, ennek megvan mind-mind a matematikai összefüggése. Na most ezt tanultad? Biztos vagyok benne, hogy nem tanultad. Nézzük át az alapokat, és akkor térjünk majd vissza a adatbázisból gyűjtött adatokhoz, és nézzük meg azt, hogy mi az összefüggés matematikailag a mért, várható adatok és a gyakorlatban megkapott adatok között. Jó? Sajnálom, matematika lesz, értened kell a mátrixokat, a függvényeket, értened kell a matematikai összefüggéseket, ez másképpen nem fog menni. Ha nem látod meg az összefüggéseket, akkor nem is fogod tudni értelmezni. Viszont jó hír, azért nem felfoghatatlan, nem érthetetlen, azért szerintem a matematika nem egy olyan rossz dolog. Jó, nézzük a matematikai alapjait, amin egyébként valójában alapult az asztrológia megfigyeléseken és a matematikai összekapcsolásokon. És akkor mutatom, hogy miért lehet mérni az asztrológiát, az asztrológia összekapcsoltsága miért fontos. Tehát ez valóban egy tudomány, ha látod az alap összefüggéseket, és hogyha a viszonyítási alapokat megfelelően alkalmazod. A viszonyítási alapokat nem megfelelően alkalmazott, mint az asztrozófia, vagy ugye a most trendben kialakult asztrológia, amikor azt mondom, hogy az 5-ös ház, Rák, Szaturnusz ezt jelenti. Nem jelenti ezt, és nem határozza meg az ember személyiséget, aztán meg pláne nem. Jó? Tehát itt viszonyítok valamihez, ha nincs meg a viszonyítási alap, akkor az egy téves információ. Tehát ha valaki kap egy asztrológiai elemzést, amelyben ugye ugyan még a fizikai jellemzőket viszonyították a fizikai jellemzőkhöz, tehát egy megfelelő asztrológus például megfelelően viszonyította valóban az információkat, de ott is ugye az van, hogy nem a jegy és házhelyzetet viszonyítja egymáshoz, hanem a bolygó analógiáját viszonyítja ugye a házhelyzethez. Egy 3-as összekapcsolást csinál, ami viszont nincsen meg. Ez egy nagyon fontos dolog. Hiába mondják azt, hogy az Uránusznak megvan az összekapcsoltsága a vízöntővel, nincsen meg. Ugyanis az Uránusz összekapcsoltsága a naphoz vezethető. A jegyhelyzet és a házhelyzet pedig ugyan a naphoz kapcsolható, de a hónapban megélhető ciklusokat mutatja. Az Uránuszt pedig évben mérjük, és nem is bontjuk le 30 napos ciklusokra. Jó? Tehát nagyon fontos, ezért szoktam beszélni a bolygók esetében életciklusról, a Szaturnusz életciklusáról beszélek, magát az időintervallumot vizsgálom, mert az viszonyul a naphoz, a fizikai megvalósulásokhoz, a fizikailag mérhető asztrológiai megvalósulásokhoz nem egy jellemző fog viszonyulni, hanem egy életciklus alatt megtanulható megtapasztalás. Jó, ez egy hatalmas különbség, sokan nem értik, és akkor jönnek ezekkel a személyiség ábrázolásokkal. Nem jó, téves eredmény. Tehát próbáljunk meg erre pontot rakni, nem jók. De térjünk át, hogy miért nem jók, tehát nézzük meg matematikailag a házhelyzetek és a jegyhelyzetek összekapcsolását, a viszonyítási alapot, amely alapján működik az asztrológia, ami az alapja az egész rendszernek. Tehát maga az alap a viszonyítási rendszer. Nem egy analógia, hogy ha én Kosban születtem, akkor ilyen tulajdonságokkal fogok rendelkezni. Jó, tehát nem erről van szó, hanem arról van szó, hogy a Kos időintervallumában, azaz a 30 napos időintervallumban milyen megtapasztalásokat szerzek, akkor fog értéket képezni. Jó, és ezt az értékképzést fogjuk ugye Matrixban behelyettesíteni, és kapni egy mintázatot, amit viszont már értékekként tudunk egymáshoz viszonyítani. Jó, de mutatom a adatbázist, tehát itt azt látjuk, hogy maga
az összefüggés már összekapcsoltan mit fog mutatni, tehát itt is ugye egy koordináta tengelyt kapok, ahol ugye felosztottam 12x12-re, van egy XY tengelyem, amelyben ugye a mátrix adatokkal értéket fogok majd képezni. De ez az, amihez meg kell értenünk ugye magát a jegy és a ház analógia mért összekapcsolását, hiszen ebben az esetben is ugye az történt, hogy a Kos Lilith és a Kos Keiron esetében házhelyzet azonosságokat kaptunk. Az már egy másik kérdés, hogy itt nem fiktív adatokkal, hanem a gyakorlatilag az adatbázisban azonosságot létrehozó emberek gyakorlati számából kaptam meg a mintázatot, tehát már eleve bizonyítottam azt, hogy maga ez az összekapcsoltság létezik, és nem csak ugye egy viszonyítási alap, amit kitalált ugye az ember, hanem valóban az asztrológia rendszerén belül az azonosságokat mérve és meglátva ugye kapok egy mintát, amit tudok mérni a valódi helyzethez, a gyakorlatilag megélt helyzethez viszonyítva is. Jó, tehát hogy ez már eleve igazolja azt, hogy az asztrológia rendszere valóban tudja mérni ugye az összefüggéseket, és az összefüggésekben is ugye az azonosságokat keresi, illetve azokat a pontokat, amelyben ugye mondjuk úgy, hogy középpontra tud fókuszálódni a folyamat, és az valóban létre is tud jönni. Az egy másik dolog, hogy akkor a fizikai jellemzőket össze kell kapcsolni a tudattalan érzelmi folyamatokkal. Ez még egy hosszú bizonyítási folyamat, nem lesz egyszerű, tényleg át kell látni a rendszert, hogy mivel tudok bizonyítani, ehhez viszont ugye az alapokat kell tisztázni. Jó, de nézzük ugye magát az alapot, amit ugye látnia, vagy tanulnia kellett volna minden asztrológusnak ahhoz, hogy megértse magát az asztrológia rendszert, hogy lássa azt, hogy az asztrológia rendszerben hogyan lehet mérni. Látjuk itt az összesítő, itt az energiabefektetés összefüggéseit látjuk, és akkor látjuk azt, hogy ugye Kos, Bika, Ikrek, Rák, aszcendens tekintetében, stb. Mik azok az alapok, amelyeket meg kell látni. Most menjünk át a Kos analógiához, a Kos AC tekintetében ugye mit mérünk. Most itt azt kell elképzelni, és sajnos nem raktam be, de ezzel így körülbelül megfelelően fogom tudni mutatni, tehát ha egy körbe ugye berakom, a Kos aszcendens helyzetére rakom be ugye az első értéket, akkor azt tapasztalom, hogy a Kos házhelyzetben az egyes értékben fogok egy darab értéket kapni. Itt fontos az, hogy ugye magát az értéket V-nek neveztem el, V ugye, az pedig egyenlő a napok számával, tehát itt körülbelül, és itt egy átlagolt értékkel számítottam, nem pedig a 30 nappal, tehát azt látható, hogy ugye jegyek tekintetében sem 30 nap ugye az összidőintervallum, tehát a naptárunkban is egy hónap nem 30 napból áll, hanem ugye a nap ciklusa változik, ugye más dőlésszöget kap, másképpen tudjuk ugye felosztani, stb. Tehát alkalmazkodjunk a mai időmérési dolgokhoz, és most egy ideális rendszerben viszonyítsuk ugye a mérési adatokat. Aztán utána, ha valaki szeretné, ezt még lehet ugye a V-értéket módosítani, hogy mondjuk a Rák esetében 32 nap lesz a V, a Bika nap esetében 30, a Bak esetében 29 nap értéket kap a V. Itt most csak a lényeg az volt, hogy idealisztikus helyzetben ugye hogyan mérhetjük az energia befektetést, mik azok az információk, amiket tapasztalunk. Jó, tehát itt mértem magát az összehasonlítás értékét, amikor azonosságot kap ugye a házhelyzet a jegyhelyzettel. Jó, tehát a Kos a legegyszerűbb, onnan indulunk, ugye a Kos tekintetében, tehát akkor mutatom még egyszer,
egyes ház tekintetében kos analógiában kapok eredményt, kettes ház esetében bika tekintetében kapok eredményt, hármas ház esetében ikrek analógiában kapok eredményt, négyes ház esetében rák analógiában kapok eredményt, ötös ház esetében ugye oroszlán esetében, aztán szűz, mérleg, skorpió, nyilas, bak, vízöntő halak. Jó, tehát, hogy ezt mi tudjuk, tehát felrajzolunk egy körben egy asztrológiai ábrát, egy radix ábrát, akkor ugye, hogyha a kosba rakom az aszcendenst, akkor az egyes házam a kos lesz, a kettes házam a bika, a hármas házam az ikrek, a négyes házam a rák, stb. Stb. Jó, tehát ezt a fő függvényt fogom kapni abban az esetben, hogyha ugye a ház analógiát és a jegy analógiát egy 12x12-es koordináta tengelybe helyezem be. Jó, itt még ugye fél lehet osztani, hogy van ugye az én-te tengely, az én-én tengely, a te-te tengely és a te-én tengely, tehát hogy itt az egyes halmaz, kettes halmaz, hármas halmaz, négyes halmaz. És igen, tudom, matematikailag a mátrixot nem így írjuk fel, tehát más irányból indulunk, viszont mivel, hogy az asztrológia ugye lentről indul, ezért tartottam meg ezt a mátrix felírási képletet. Jó, tehát én is tisztában vagyok vele, ezt kérem matematikusok nézzék el. A lényege az, hogy így is, úgy is ugyanazt az eredményt fogom kapni, csak ugye nem így szoktátok meg. Jó, ez az asztrológiának legyen a sajátossága. Jó, de matematikailag attól még teljesen helyesen írtam fel ugye a mátrixokat. Jó, haladjunk tovább. Bika tekintetében ugye szintén XY tengelyre felosztom, akkor ugye azt látom, hogy ha bika aszcendensen van, akkor az egyes házban lesz a kettes bika analógia, a kettes házban lesz a hármas ikrek analógia, a hármas házban lesz a négyes rák analógia. Jó, tehát maga a főtengely eltolódik, maga az értékek tolódnak, és ez itt látszódik. És akkor, ahogy megyek, és kezdem ugye felírni ezeket az összefüggéseket, akkor ugye ikrek analógiában, tehát ha valakinek ikrek aszcendense van, akkor ugye az egyes háza az ikrek analógiát fogja kapni, a kettes háza a rák analógiát fogja kapni, és igen, tudom, ideális helyzetben, amikor 30 fokos egy jegy, jó, tehát, hogy itt még mindig vannak változók, amelyek módosíthatják, például egy zárt ház, vagy egy nagyon nagyobb ház, amikor ugye egy analógia, tehát két analógia is befér egy házhelyzetbe. Ettől most tekintsünk el, ideális helyzetről beszélek, amikor ugye egy jegyhelyzetben egy ház analógia van. Aztán utána, ha az ideális helyzetet leírtuk, utána mehetünk át ugye az összes többi felé, tehát itt lehetnek még energia átformálások, és akkor ilyenkor, amikor a mátrixot leírom, akkor ugye beleírhatom azt, hogy mondjuk például a hármas házban maga az ikrek és a rák analógia is érvényesül, és akkor ott fog értéket kapni, és a mátrix energia befektetés összege ugye változni fog. Jó, tehát, hogy ez nem fogja befolyásolni matematikailag az értéket, én egy ideális helyzetet írtam le, hogyha maga az asztrológiai radix képlet ugye egy házhelyzetben több analógia van, akkor azt ugyanúgy a mátrixban ábrázolva megfelelő értéket fogom kapni. Jó, tehát vannak átfedések, itt most egy ideális helyzetet írtam le. Jó, és akkor haladjunk tovább, rák aszcendens esetén látjuk, hogy változik ugye az értékek viszonyulása, maga a Frobenius norma számítása tekintetében jó, tehát amikor mátrixokat használok, akkor magát a főtengelyt fogom ugye értelmezni, és a főtengelynek ugye vannak saját jellegzetességei, amely egyébként még megkönnyíti magát a matematikai összehasonlításokat. Jó, de ez már matematika, én most próbálom egy picikét átadni asztrológiailag ezt a matematikai információt. Jó, tehát, hogy
Itt igazából arról van szó, hogy ugye elkezdtem mérni az értékeit ezeknek az összefüggéseknek. Jó, és ezt matematikailag tettem. Matematikailag ugye a függvények tekintetében lehetett ugye ezt megtenni. Jó, ahol az értékek közötti különbségek vizsgálata történt meg, és akkor itt még egyébként bejön a folyamatba az is, hogy plusz és mínusz számok is vannak, amelyet ugye matematikailag ugye nem látunk az érték tekintetében, de majd nekünk asztrológusként vizsgálnunk kell, mert nagyon nem mindegy, hogy egy negatív érték került ugye négyzet által emelésre, vagy pedig egy pozitív érték került négyzet általi emelésre. Egy matematikai művelet elvégzése ugye fontos összefüggéseket még eltakarhat, tehát hogy ezeket még azért át kell látnunk, vizsgálnunk kell a képletben, de most ettől is tekintsünk el. A lényege az, hogy ha matematikailag néztem, akkor megkaptam ugye ezeket az értékeket, és ugye amikor két negatív értéket szorzok össze, vagy négyzetre emelek, ugye az egy szorzás, akkor ugye a negatívval ugye pozitív értéket fog kapni, viszont amikor vizsgálok egy fizikai jellemzőt, és itt energiabefektetés tekintetében azért egyértelműen szoktam mutatni és mondani, hogy nagyon nem mindegy, hogy vesztességből hozok létre valamit, vagy pedig többletből hozok létre. Ez egyébként magában az érzelmi folyamatokban fog megnyilvánulni, a viselkedési mintában, hogy milyen viselkedési minta alapján fogom elérni azokat a folyamatokat, amelyeket szeretnék ugye elérni. Tehát úgy is el tudom érni azt, hogy a másik cselekedjen, ha én szándékosan kivonom magam, és provokálom őt, de úgy is el tudom érni a cselekvést, hogyha segítek neki abban, hogy ő azt a cselekvést létre tudja hozni. Jó, tehát ez látszódik egyébként a negatív energiaérték és a pozitív energiaérték között, amit viszont matematikailag az eredmény tekintetében ugye nem fogunk látni, de ha magát a matematikai műveletet megnézzük, akkor látni fogjuk azt is, hogy egy negatív viselkedési mintát is tudunk pozitívvá tenni, azaz kiegyenlítővé tenni, stb. Stb. Ez már majd a viselkedési minták elemzésekor, illetve az analógiák beazonosításakor fog majd történni, amikor skála rendszerben elkezdem viszonyítani a negatív és a pozitív értékeket is. Itt most még csak magát az energia befektetést mértem, hogy hogyan jutottam el az energia befektetéshez, az már egy másik kérdés volt. Ez itt már azt fogja mutatni, hogy mi fog történni, hogyha két ember esetében viszonyítjuk az egyik embert a másikhoz, akkor milyen energiabefektetésre van szükség, és itt fogom majd ugye bizonyítani azt, hogy miért fontos a kölcsönös energiakapcsolat, vagy miért vannak olyan helyzetek, amelyben az egyik ember ugye nem rak energiát a folyamatba, a másik energiát rak a folyamatba, és ezáltal fog tudni működni. De vannak kölcsönös energiakapcsolatok is, ahol mind a két embernek ugye energiát kell fektetni a folyamatba. Jó, tehát, hogy itt már mérhetően látható az, hogyha például két embert egymáshoz kezdek el viszonyítani, és ezáltal a Matrix viszonyítás alapján fogok tudni két embert egymáshoz viszonyítani, itt még csak a jegyhelyzet tekintetében, hiszen magát a ciklusokat nem tettem hozzá, jó, tehát most még az alapoknál tartunk, és mindegy. Jó, tehát ha magát a jegy és házhelyzet analógiát mérem, és az energiabefektetést mérem egymáshoz a legalapabb szinten, akkor láthatom azt, hogy milyen energiakapcsolat van közöttük. Az egyiknek ugyanannyi energiát kell beleraknia, mint a másiknak, tehát kölcsönös kapcsolódásban vannak, vagy olyan kapcsolati rendszerben vannak eleve, amelyek eltoltan működnek. És ilyenkor kell látni, hogy a belső érzelmi folyamat az hogyan fog kibillenni. Jó? Tehát ez egyébként abszolút magyarázat az, hogy egy rosszul működő, rossz energia mintázat szerint működő ember miért kapcsolódik egy olyan kapcsolatba, ahol ugye vagy neki több energiát kell belefektetnie a folyamatba, vagy ugye
több energiát vesz ki a folyamatból, vagy miért kapcsolódik egy kölcsönös kapcsolódásba, stb. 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 És hogyha a kölcsönös kapcsolódás egyébként megvan, miért nem tud együtt haladni a két ember? Egyébként általában erre az a magyarázat, hogy amíg az egyik belerakja az energiát, a másik fél nem rakja be az energiát, és itt lehet majd egyértelműen vizsgálni, hogy hol vannak a bántalmazó kapcsolatok, itt lehet már mérve megmondani azt, hogy ha például jogilag vizsgálunk egy gyermekelhelyezési perben valóban egy energia kapcsolatot, akkor meglátjuk azt, hogy az egyik fél szándékosan energiát vesz ki a kapcsolatból. És hogyha ő szándékosan energiát vesz ki a kapcsolatból, akkor ő teszi tönkre a harmóniát, ő az, aki a gyerekek tekintetében is nem fogja tudni megadni azokat az érzelmi folyamatokat, amelyekre a gyerekeknek szüksége van, hiszen ha energiát vesz ki a gyerek érzelmi folyamatokból is, akkor az nem fog egészséges folyamatot létrehozni, hiszen a gyermek esetében egy kibillent érzelmi állapot fog megvalósulni, és amikor ő felnő, szintén majd egy olyan kapcsolódásba kénytelen bemenni, amelyben ugye egy kibillent állapotban fog tudni kapcsolódni majd egy másik emberhez, tehát ugyanúgy bántalmazóvá válik. Jó, ezek pontosan emiatt nagyon fontos mérések, illetve fontos információk, hogy lássuk azt, hogy az emberek miért kerülnek bele abba az energia kapcsolatban, amiben benne vannak. Tehát itt az indoka, és ez matematikailag mérhető is, asztrológiailag feltárható, és az asztrológia rendszerén belül megvizsgálható az, hogy a dinamikai kapcsolatokban mi történik. Jó? És akkor itt több variáció van, én nem most azonnal fogom erre megadni a választ, tehát ez nagyon sok kutatási eredményt igényelne, itt már párkapcsolatokat is vizsgálni kellene, párkapcsolatokban kellene megvizsgálni azt, hogy akik érkeznek, milyen mintáik vannak, milyen viszonyítási alapjaik vannak az életterületükön, az érzelmi folyamataikat hogyan kapcsolták a fizikai jellemzőkhöz, hol vették ki az energiát a folyamatból, hol nem rakták bele az energiát a folyamatba, miért billent el a párkapcsolat, és melyik félnek kell energiát belefektetni a folyamatba. Tehát amikor párkapcsolati tanácsadáson vagyunk, és akkor ugye most dívik nagyon az, hogy akkor egy férfi és egy női terapeuta is benne van, hogy egyenlően tudják képviselni ugye az érdekeket és a nézőpontokat, és ezáltal ugye megpróbálják kiegyensúlyozni. Na de akkor értem én, tehát hogyha eleve egy rossz energia kapcsolatban próbáljuk ugye a nem megfelelő szinten lévő embereket egyenlő szintre rakni, és így vizsgálni őket, ott megint egy viszonyítási alap fog téves információkat adni. Tehát eleve magát önmagában viszonyítani kellene ugye a párkapcsolati dinamikáját, miért van benne. Aztán, hogyha egyenlőre szintre akarom hozni, egyáltalán lehetséges-e egyenlő szintre hozni. Mert hogyha én ugye egy helytelen működést szeretnék egyenlő szintre hozni, akkor ugye aki eddig nem tett semmit se a kapcsolatba, és aki beletett minden energiát ugye ebbe a kapcsolatba, hogy egyenlő ütemben tudjanak haladni, akkor ugye, hogyha megbolygatom ezt a dinamikát, és azt mondom, hogy ennek az embernek, tehát menjél le egy alacsonyabb szinten, tehát több energiát, tehát el kell kezdened energiát belefektetni ugye a kapcsolatba, ezáltal az ember fel tud jönni egy kölcsönös energia folyamatra. És felmérni azt egy társas kapcsolatban, hogy kinek kellene viszonyulni a másikhoz, kinek kellene energiát fektetni ugye az energiakapcsolatba, hát egyetlen pszichológus sem mondja azt, hogy, illetve párterápián nem hangzik azt, hogy ennye-bennye. Maga egy ingyen élő, konkrétan semmit sem tesz, de a másiktól elvár mindent, hogy ő megtegye. Tehát nem viszonyítunk, nem bírálunk, kérdések alapján történnek meg, ugye. Viszont az asztrológia rendszer egyértelműen megmutatja, hogy ő nem tesz semmit, és azzal, hogy nem tesz semmit, és a másikat ugye
benne hagyja ebbe a folyamatba, és nem is akar vele úgy egyenlő párkapcsolatban működni, tehát neki megfelel az, hogy ugye ő egy alacsonyabb szinten van, és több energiát kell ugye belefektetni a folyamatban, mert ezáltal neki kényelmes az élete, ő konkrétan nem csinál semmit se, ennek ellenére ugye mégis együtt halad a másik emberre, ennek ellenére mégis működik a folyamat, jó? De ez már társkapcsolati asztrológia elemzés lesz, ez már egy bővebb folyamat, amelyhez ugye önmagához is viszonyítanunk kell a dolgokat, az időintervallumhoz is viszonyítani kell a dolgunkat, tehát ugye ez már egy picikét összetettebb dolog, de az alapja az innen származik, mégpedig az energia befektetésekből. Jó, haladjunk tovább. Tehát nézzük az összesítő táblázatot. Jó, tehát oroszlán esetében szintén látjuk, nem tudom, rákot mutattam, szűz esetében ez az ábra van, mérleg esetében ez az ábra, ugye, és akkor itt van ugye matematikailag ugye az, amikor az 1-es, 3-as halmazból ugye az értékek átmennek a 2-es, 4-es halmazba. Erről már beszéltem egyébként Magyar Péter esetében, hogy ez a viselkedési minták hogyan kapcsolódnak össze az értékekkel, habár ott nem fejtettem ki, de majd ugye szépen haladva a videók tekintetében, illetve a kísérlet tekintetében szépen össze fognak állni ezek az információk, és aki figyelt és végignézte az egészet, az meg fogja érteni ezeket a folyamatokat. Jó, tehát, hogy matematikailag itt ugye az értékek váltanak koordináta, és akkor látszódik ugye a további értékváltozások. Ezeknek ugye az értelmezése alapján, gyorsan az elejére megyünk, az összesítőre, kaptuk ugye a mátrix adatokat. Jó, tehát az érték, ami létrejött, és akkor visszajövök ide a kos analógiához, tehát ez az 1-es érték, egy V ismeretlen jellemzőt kapott, és a V ismeretlen jellemzőm 30 napos értéket kapott, tehát V egyenlő 30 nap, amelyet ugye átlagoltam a hónapok átlag nap időintervallumával. Tehát, hogy minden embernek, és ez egy fontos dolog, minden embernek ugyanannyi idő áll a rendelkezésére, hogy megtapasztalja ugye abban a hónapban azokat a dolgokat, vagy megcsinálja azokat a dolgokat, amelyeket ugye meg szeretne csinálni. Ugye ebben is van változás, mert egy ember egy nap alatt mondjuk aktívabb, sokkal több mindent csinál meg, mint egy másik ember, ugye sokkal lustább, kevesebb mindent csinál meg. Ez szintén egy variáció, változó, és ugye ez egy fontos dolog egyébként, hogy vannak, akik nem akarják élni az életüket, és vannak, akik pedig szeretnék megélni az életüket, és vannak, akik meg túltolják az életüket, és ezáltal magát az életet felejtik el élvezni. Jó, tehát, hogy itt többféle viselkedési minta van, de ez már az energia szükséglettel kapcsolható össze, ugyanis, hogyha valaki nem kapja meg azokat az érzelmi szükségleteket, nem kapja meg azokat a folyamatokat, amelyeket szeretne megélni, akkor egyre jobban erőlteti, de hogyha megkapja ezeket a folyamatokat, akkor nem erőlteti, rak be. Ez is egy viselkedési minta, ugye hozott minta, hogy mit tapasztaltam, és hogyan kell kapcsolódnom, milyen viselkedési mintákkal kell kapcsolódnom ugye a másik emberhez, hogy olyan kapcsolatokat hozzak létre. A lényege az, hogy akkor nézzük meg a egymáshoz viszonyított energiabefektetéseket. Jó, és itt ezen az ábrán azt fogod meglátni, hogy például egy bika aszcendensű személy hogyan kapcsolódik, milyen energiabefektetéssel kapcsolódik például egy szűz aszcendensű személyhez. Jó, tehát itt azt látjuk, hogy ha valakinek egy bika aszcendense van, és ideális helyzetben minden egyes házhelyzethez egy jegy analógia kapcsol, akkor például egy szűz ember esetében 84,85 energiabefektetésre van szükségre. Hogyha viszonyítjuk
a 0 ugye a legnagyobb, amikor egy bika aszcendensű kapcsolódik egy bika aszcendensűvel, tehát akkor ott az azonosság abszolút ugyanúgy van, ideális helyzetben. Jó, hogyha egy ikrekkel, ami viszonylag csak egy házhelyzetre van eltolódva, akkor kevesebb energiabefektetés szükséges ahhoz, hogy ugye kapcsolódni tudjanak egymással. Viszont ez a táblázat ugye azt mutatja meg, hogy egymáshoz viszonyítottan hogyan működik. Magát, ezeket a lila színeket azért jelöltem ki, mert ezek fogják mutatni a kölcsönös energiabefektetést. Minden más esetben vagy az egyik személynek kell többet beleraknia, vagy mind a két személynek kell valamennyit belerakni, de az egyik mindig többet fog beletenni. Ezek a nem kölcsönös kapcsolódások. Jó? A kölcsönös kapcsolódások esetében például, amikor egy rák aszcendensű egy kos aszcendensűvel kapcsolódik össze. Ebben az esetben a rák aszcendensűnek is megfelelő értéket kell belerakni a kapcsolatba, és magának a kos analógiával rendelkező személynek is egyenlő energiát kell belefektetni ahhoz, hogy ugye együtt tudjanak haladni az idő intervallumban. És akkor itt egyébként nagyon fontos az, hogy megint egymáshoz viszonyítottan mérem ugye a folyamatokat. Miért nem azt mondom, hogy egy 42,43-as energiabefektetés sokkal kevesebb, mint egy 73,48-as energiabefektetés. Jó, itt jön az, hogy ha valaki 42,43 energia befektetés van a folyamatban, akkor azt látjuk, hogy az egyiknek nullát kell belerakni a folyamatba, míg a másiknak 42,43-at kell belerakni a folyamatba. Akkor most nézzük meg, hogy miért. Tehát nézzük a kos aszcendenst a kos aszcendenshez, majd az összes többihez mérten vizsgáljuk. Ebben az esetben ugye azt látjuk, hogy egy kos aszcendensűnek egy rák aszcendensűvel és egy bak aszcendensűvel kell ugyanannyi energiát befektetni a folyamatba annak érdekében, hogy együtt tudjanak haladni az időintervallumban. És hogy miért az időintervallumban? Mert a V egyenlő 30 volt, azaz a napokhoz viszonyítottam ugye az energiabefektetést, tehát maga a viszonyítási alap az volt, hogy ugyanannyi nap alatt, hogyha én is energiát rakok a kapcsolatba a folyamatokba, amit ennyit képzünk, és a másik is energiát rak a folyamatba, akkor együtt haladva hogyan viszonyítom az egyiket a másikhoz. Jó? És akkor ebben az esetben a rák és a bak analógiában fogok tudni együtt haladni az emberekkel. És akkor itt jönnek majd egyébként azok a kutatási eredmények, majd ha párkapcsolati táblázatokat fogunk visszanézni, illetve viszonyítási alapokat, ahol meg fogjuk majd kapni ugye azokat az információkat, hogyha egy bika aszcendensű és egy kos aszcendensű párkapcsolatot vizsgálunk, akkor hol lesz majd az az összeférhetetlenség, amelyben ugye hozni fogja azt, hogy a kos aszcendensű nem rak energiát a folyamatba, a bika aszcendensű pedig 42,43 energiabefektetést fog belerakni a folyamatba annak érdekében, hogy ez létre tudjon jönni. Ugye ez miért jön létre? Azért fog létrejönni, mert ugye eltoltan működnek a folyamatok, maga a kos analógiában lévő kos aszcendensű személy jól fogja érezni magát, és ezáltal neki nem szükséges energiát rakni a folyamatba ahhoz, hogy azonosságokat létre tudja hozni. Viszont ugye egy bika aszcendenssel rendelkező személynek energiát kell belefektetni a folyamatba, és nehezebben fogja az azonosságot létrehozni, a viszonyítási alapot, jó? Viszont, hogyha ugyanolyan értékkel akkora értékű energiát fektetek bele ugye a folyamatba, tehát a 73,48-at az egyik oldalról, 73,84-et a másik oldalról, tehát a kos is 73,48-at rak, a rák is 73,48-at rak, és így haladnak együtt. Ezáltal ugye már mind a kettőnek lesz nehézsége,
ugyanakkor a nehézsége, és ezáltal fognak tudni együtt haladni. Tehát itt jön az a nagyon emberi dolog, hogy amikor egy közös célt akarsz elérni a másikkal, és azt látod, hogy a másik a kanapén heverve semmit nem csinál, felmegy benned a pumpa, és azt látod, hogy hogy van ez, kérem szépen? Nem együtt akarjuk elérni a célunkat? Te ott dög lesz a kanapén, és nem csinálsz semmit se, én meg itt küzdök és szenvedek, és akkor ennek ellenére arról beszélünk, hogy közös célokat érünk el? Hogy van ez, kérem szépen? Jó? És akkor a másik erre azt mondja, hogy figyelj, drágám, szépíró versenyre akarunk menni, szépíró versenyben én csak lököm a dumát, semmi előkészület nem kell, tehát biztos vagyok benne, hogy megfelelően fogok tudni társasan előadni veled egy folyamatot. Arról meg én nem tehetek, hogy te béna vagy, és nem tudsz beszélni, ezért a hangszínedet, a hangsúlyodat, meg mindent gyakorolnod kell, hogy a szintemre gyere. Jó, tehát azért érzed a bicskát, amikor ilyenkor kinyílik a folyamatban, és azt mondod, hogy ez nem tud harmonikusan együttműködni, mert az egyik ember viszonyítja a másik emberhez magát, akarva, akaratlanul. Tehát azonosságokat képez. És amikor egy közös célt akarunk elhozni, akkor az emberi érzelmi folyamatokban az van, hogy én is belerakok ugyanannyit, te is beleraksz ugyanannyit, és ezáltal fog tudni működni a folyamat, jó? Hát ilyenkor ugye az lenne a normális, hogy a kanapén nem ül az emberke, hanem oda megy a másikhoz, energiát ad a folyamatba, amely által a másik ugye könnyebben fogja tudni megtanulni a beszédstílust azáltal, hogy gyakorolja a másikkal, és mivel, hogy ő önazonosan, pontosan, autentikusan csinálja, átvéve azt a viselkedési mintát, és ugyan lehet, hogy nem tudja 100%-osan, de legalább magára erőltetve, megtanulva ezeket a folyamatokat, könnyebben fogja tudni ugye megtanulni egy könyvből, mint ugye egy hasonló emberrel azonosulva, ugye látva az ő viselkedését, reakcióját, illetve az egész mintát, jó? Tehát, hogy itt jönnek egyébként az összeférhetetlenségek, hogy igen, ha közös cél van, akkor igen, a másik igenis megorrol, hogyha nem kölcsönösen történik, tehát nyílik az a bicska, és tök mindegy, hogy férfi-nő esetében, vagy férfi vagy nő-nő, tök mindegy, itt már nem megyek bele, hogy milyen párkapcsolatok vannak, két személy esetében nyílik a bicska, hogyha közös cél elérése tekintetében a másik kevesebbet rak bele, míg ugye az egyik ugye többet rak bele. Jó? És akkor itt a képletben azokat a harmonikus vagy energiabefektetést igénylő folyamatokat látod, amikor ugye egy kos aszcendensű és egy rák aszcendensű személy tök harmóniában tud élni, hogyha mind a ketten hajlandóak belefektetni ugyanazt az energiát. De ugyanez a helyzet kos aszcendens esetében közös cél elérése tekintetében egyik sem rak az energiát a folyamatba, hiszen mind a kettőnek készségszinten működik ez a folyamatában, és ezáltal ketten együtt a kanapén heverve könnyebben tudnak ugye együtt haladni, és nem rávetni a másik szemére ugye ezeket a folyamatokat. És ugyanez a helyzet egy kos bak tekintetében, vagy ugyanez a helyzet egy skorpió oroszlán tekintetében is. Igen, jól látod, nem szextil kapcsolatok, és nem trigon kapcsolatok vannak. Tehát ha megnézed a szög kapcsolatokat, ugye kvadrát kapcsolat van a kos és a rák között. Kvadrát kapcsolat van a bika és az oroszlán között. És ez egy nagyon fontos dolog, amit egyébként a szögkapcsolatok tekintetében is nagyon sokszor hangsúlyozok, hogy nem az van, hogy az egy harmonikus kapcsolat, tehát nem véletlen, nem azt mondom, hogy egy szextil kapcsolat van közöttük, akkor ők harmóniában tudnak együtt haladni. Nem! Pont az van, hogy az egyiknek kell beleraknia többet, a másiknak pedig semmit sem kell beleraknia. Jó, tehát ugye ez nem így működik. Egy kvadrát kapcsolatban mind a két fél energiát fektet a folyamatba, és ezáltal fog harmonikusan működni. Míg egy szextil kapcsolatban az egyik rak
energiát, a másik meg kényelmesen el van. De ha közös energiaszintet nézzük, ott lesz a konfliktus. Pont egy szextil, egy trigon kapcsolódás fogja a konfliktust létrehozni. Pontosan azért, mert ott nincs új eszközkészlet megtanulása, nincs energia kiegyenlítés, nincs kölcsönösség, hanem vagy fixált folyamatok vannak, vagy diszharmonikus kapcsolódások vannak, ahol nem tud az azonosság létrejönni, és nem tud érték képződni. Jó, ezek fontos dolgok, de majd át fogunk menni a párkapcsolati bizonyítási minták tekintetében. Egyelőre még az alapoknál tartunk, ahol megpróbáljuk ugye a fizikai tényezőket összekapcsolni az érzelmi tényezőkkel. És ugye most ebben a mért eredményben megpróbálom megmagyarázni, hogy miért jöttek ki ezek az ábrák. És ugye, amit mutattam, itt ugyanezt fogom látni, tehát Kos aszcendens esetében fogom látni ugye ugyanezt a Kos Lilith Kos Keiron összefüggést, tehát ugyanúgy az egyes házhelyzet, a kettes házhelyzet, hármas házhelyzet, és hogyha végig megyek, ugye tolódik maga a függvény, attól függően, hogy itt már Bika Keiront vizsgáltam, tehát látszódik, hogy tolódik a függvény, haladok tovább, Kos Lilith ikrek analógiában tolódik a függvény, és ugyanezt a mintázatot fogom követni, és itt már az előzőben ugye végigmentem, hogy a tolódás, hogyha Bika, Lilith és Kos Keiron esetében vagyunk, akkor a tolódás egy másik irányban fog ugye tolódni. Ez azért fontos egyébként, mert ezek az eredmények, amik itt a Bika, Lilith és, tehát a Lilith és a Keiron esetében történtek, ezek nem kitalált adatok, hanem ezek valóban a híres emberekből szűrt értékek alapján történtek meg. Tehát az elmélet és a gyakorlat itt kapcsolódik össze, és itt van a bizonyítása az energia befektetés tekintetében, és itt majd az érzelmi és a fizikai kapcsolatot kell egyébként majd még összekapcsolni, amely egyébként az Éva és a Lilith tekintetében fog megtörténni. Tehát majd mindjárt kitérek, és tudom, hogy hosszú vagyok, mert már 1 óra eltelt, nem tudok mit csinálni vele, itt majd még, vagy pedig egy másik videóban fogom a Lilith Éva információkat összehozni, hogy tudom összekapcsolni a fizikait az érzelmi vonallal. De itt most még mindig fizikai dolgokról beszélünk, tehát fizikálisan így nyilvánul meg, ha valaki azonosságot talál, és híres emberek tekintetében ugye azonosság van az energia befektetés és a megvalósulás között. És igazából ezek a táblázatok mutatják meg a miértet, amely egyébként mérhető is, és akkor majd ugye a társkapcsolatok tekintetében kell ugye mérni majd azokat a folyamatokat, ezeket most egyelőre a híres emberek tekintetében mértem, hogy a társadalomhoz mérten mikor tudtak ugye azonosságot találni, mikor tudták az érzelmi folyamataikat fizikai megvalósulásuk tekintetében érvényesíteni. Jó, tehát hogy itt lesz egy durvább összekapcsoltság, ahol magát a fizikait fogom az érzelmivel összekapcsolni, de itt látni kell azt is, hogy ez azért tud létrejönni, mert az energia befektetés nagyon nem mindegy. Tehát ha valakinek ugye sokkal több energiát kell belefektetnie egy folyamatba, akkor később fogja elérni, vagy egyáltalán nem fogja tudni elérni azt az érzelmi szükséglet kiegyenlítést, amit el szeretne érni. És akkor ezért beszélek arról, hogy nagyon nem mindegy, hogy kikkel kapcsolódsz, mert hogyha olyan emberekkel kapcsolódsz, akik olyan energiabefektetést kérnek tőled, amelyek jóval nagyobbak, és ezáltal több energiát pazarolsz önmagad önkiteljesítésére, és nem jut már annyi energiát, hogy együtt haladjál azokban az időpillanatokban, akkor ugye nem válsz sikeressé, nem fogod tudni az önazonosságot megtalálni. Jó? Tehát ezek nagyon szorosan kapcsoltak és összefüggésük van, és fontos az, hogy
matematikai alapja van, empirikusan mérhető, és maga az adatbázisban kapott anyag abszolút tükrözi ugye az asztrológia valóban mátrix összehasonlításait. És akkor itt még sok minden információt kell majd még tisztázni, haladok a kutatási anyagommal, folyamatosan próbálom empirikusan bizonyítani az asztrológia rendszerét, ugye a mérhető adatokkal, és itt látható az összekapcsoltság, és ezért hangsúlyozom azt, hogy tilos kivinni az asztrológia rendszeréből az összekapcsoltságokat, illetve tilos olyan összefüggéseket vizsgálni, amelyek nem az asztrológia rendszerére alapultak. Jó? Tehát fontos, hogyha egy asztrológustól vagy bárkitől azt hallod, hogy neked egy Bika Szaturnusz 5-ös házad van, és ezért ugye nem vállalod fel a felelősséget, először is kihez viszonyítottan? Mihez viszonyítottan? Miért hozod ezt az összefüggést? Mert hogy valaki ezt nem hozhatja. Bika házat is mérlegelnie kell, illetve ugye az energia kapcsolatokat kell látni. Tehát vagy egy másik emberhez viszonyítottan egy párkapcsolatban kezdem el az ő Szaturnusz házát vizsgálni, vagy pedig ugye azt mondom, hogy az idő intervallumhoz kezdem viszonyítani, hogy abban az idő intervallumban ő hol fog tudni azonosságot találni, hol vannak azok az időpillanatok, amelyben ő neki a legkevesebb energia befektetéssel tudja elérni az érzelmi szükségletét. És igen, vannak emberi kapcsolatok, ezért vannak ugye nagyon fontos emberi kapcsolatok, amikor egy olyan embert keresek, amellyel a legkisebb energia befektetéssel fogok tudni együtt haladni, és a legkisebb energia befektetéssel, mivel együtt haladok, ezáltal önmagamat nagyobb energia befektetés jut, és ezáltal a saját érzelmi folyamataimat könnyebben tudom megélni, és könnyebben tudok a világban érvényesülni. Tehát nem csak a párkapcsolatból jutok megfelelő energiához, de önmagam tekintetében is megfelelő energia jut ahhoz, hogy a környezettel is megfelelő kapcsolatba kerüljek. Ez mondjuk egymáshoz viszonyítottan egyértelműen függ egymásból, mert hiszen, hogyha a párkapcsolatban megfelelően tudok kapcsolódni, azaz önmagamat megfelelően tudom kivetíteni, és ugye kölcsönösen fogok tudni együttműködni a másik emberrel, akkor ugye a környezettel is ugye megfelelő energiakapcsolatokat fogok tudni létrehozni. Ez nem azt jelenti, hogy ugyanúgy kölcsönös kapcsolatot fogok tudni létrehozni, hanem azt jelenti, hogy fel tudom ismerni ugye a nem megfelelő, vagy a nem azonos energiabefektetésű kapcsolatokat, és ahhoz mérten megfelelően fogok tudni alkalmazkodni, mégpedig azért tudok megfelelően mérten alkalmazkodni, mert a párkapcsolatom nem húz le, vagy önmagamat nem húzom le. Tehát vannak szingli emberek is, viszont ők nehezebben tudnak ugye energiához jutni. Ők nekik nehezebb ugye ezáltal ugye az energia kapcsolatok létrehozása. De ha nem párkapcsolatban vagyok, hanem egyedül vagyok, akkor csak a környezethez viszonyulok. Ha párkapcsolatban vagyok, és az kölcsönös energia befektetést ad, és megfelelően működik, akkor még azáltal is jutok energiához. Jó, ezek nagyon fontosak, mert a családi kapcsolatokban, illetve minden társas kapcsolatban vagy energiához tudok jutni, mert megfelelően tud működni az egész, vagy lehúz, és ezáltal a környezettel is nehezebben fogok tudni kapcsolódni. Jó, és itt jönnek majd ugye a mért adatok, hogy miért. És ezek a híres embereknek majd vizsgálni kell a párkapcsolatát, vizsgálni kell sok mindent. Jó, tehát, hogy ez nem az van, hogy most eljutottam ehhez, és bizonyítottam ezt, azt, tehát ezek hosszú évek kutatási anyagai. És mivel mondjuk úgy, hogy egyedül maradtam ebben a folyamatban, így ez nem lesz egyszerű, de én azt mondom, hogy
mivel egyre jobban bizonyíthatóak ezek a dolgok, és tudományos szintre valóban felhozhatóak, egyre több lesz majd a kapcsoltság, és egyre többen fognak majd ugye hozzá kapcsolódni, hiszen empirikusan bizonyíthatóvá válik az asztrológia tudománya, ha azt valóban megfelelően alkalmazzuk és használjuk. Aki magát az asztrológiát használja magában az asztrológia rendszerében, sokkal könnyebben fog tudni azonosulni, sokkal könnyebben fog tudni kapcsolódni, és sokkal tudatosabb kapcsolódásokat fog tudni létrehozni az életében. Mert hogyha látja, hogy ezeket a viszonyítási alapokat alkalmazza, vagy látja azt, hogy neki energiát kellene belefektetnie a kapcsolatba, vagy ugye egyensúlyozni akarja majd a kapcsolatot, és ugye megfelelően kéri a másik felet, hogy akkor most ő rakjon bele, hogy egy picikét együtt tudjanak haladni, és neki is több energiára legyen szüksége, stb. Tehát ha valaki ezt már nem tudattalanul, ösztönösen játsza, hanem tudatosan, előre megfontoltan, stratégiailag csinálja az életében, akkor ugye sokkal könnyebben fogja tudni megélni ezeket a folyamatokat, és ez ott lesz iszonyatosan fontos, hogy egy embernek egy élete van. Arra majd ki fogok térni, hogy miért, matematikailag miért bizonyítható. Most összességében annyi, hogy mivel a rendszert önmagához viszonyítom, és nagyon fontos, hogy az asztrológia rendszerben önmagához viszonyítom magát. Tehát nincs túlvilág, mert az asztrológia rendszerben az életet viszonyítom az élet energia befektetéséhez. És csak ebben a rendszerben tudom vizsgálni. Túlvilág nincs, túlvilági energiabefektetést nem tudok mérni, és nincs is az asztrológia rendszerében. Jó, tehát, hogy egy életed van, ebben az egy életedben kell azokat a ciklus folyamatokat és energia folyamatokat megélned, hogy az önazonosságot el tud érni. És hogyha nem éred el, és sokan ezt nem értik, ha nem éred el, szenvedni fogsz, akkor nem lesz következő élet, hogy majd megcsináld, meg nem volt már egy előtte lévő életed, hogy megcsináld. Nem! Ebben az életedben kell megcsinálnod, de nem azokat a vágytörekvéseket létrehozni, amivel túlzottan másoktól veszed el az energiát, hanem kölcsönösen kell ezt létrehoznod. És hogyha erre nem vagy képes, akkor nem fogod azokat az energiákat megkapni, nem fogod azokat a megtapasztalásokat megkapni, amelyre neked valóban szükséged van. Amikor nem vállaltad fel a felelősséget, vagy amikor nem hárítottad a felelősséget, nem fogod tudni azokat a kapcsolódásokat létrehozni, amelyben önazonosan fogsz tudni élni, és akár a híres emberekhez mérten harmóniába kerülsz, és azokat a megtapasztalásokat kapod meg, amelyeket szeretnél, stb. Jó? Nem szeretnék többet beszélni, 1 óránál tovább vagyunk. Amit be akartam mutatni az, hogy ezeknek a mintázatoknak fontos összefüggései vannak, mégpedig a jegyhelyzetet hasonlítottam a házhelyzethez, és ugyan 2 különböző fogalomban tettem meg ezt, a mintázat megfigyelhető volt, és ezáltal ugye mehetek tovább a további bizonyítási folyamatokra, mégpedig az energia kapcsolatokra, az energia befektetésekre, és majd ugye a következő videóban magát a fizikai megvalósulást az érzelmi kapcsolattal fogom ugye kapcsolatba hozni, ugye a Lilith Éva tengelyel, ahol az Éva lesz ugye a fizikai érzelmi folyamat megvalósulásom, a Lilith pedig ugye a vágytörekvésem, az érzelmi vágyam, és ezek összekapcsoltsága az érzelmi szükséglet függvényében fogja megmutatni, hogy hogyan kell viszonyítanom magam, és milyen energiabefektetésre van szükségem, és ha kapcsolódom a környezettel, és ha kapcsolódom egy másik emberrel, akkor milyen energiabefektetést kell nekem beleraknom, vagy a másiknak beleraknia, annak érdekében, hogy ez működni tudjon. Jó, és harmóniában az önazonosságot el tudjam érni. Köszönöm szépen a figyelmet, dolgozom, csinálom a kutatási eredményeket, és amint megvan a Bika Chiron teljes folyamat, akkor Matrixban a mérhetően elkezdem ugye ezeket a folyamatokat is
mérni, illetve jelentkezni fogom a Lilith Éva érzelmi tengely, a tudatos, tudattalan réteg, illetve a fizikai és az érzelmi réteg összekapcsoltságával, ami nem a naprendszerhez viszonyított, hanem a Föld-Hold rendszer legkisebb egysége, amelyet ugye, hogyha belehelyezek az asztrológiai rendszerbe, házhelyzetekbe, illetve jegyhelyzetekbe, akkor hogyan fogom tudni azonosítani ezeket a folyamatokat. Jó? Köszönöm szépen a figyelmedet, találkozunk egy következő alkalommal. Szia!